Hál' Istennek a hírek jók, mert hogy ugye az Európai Unió szabályozás szerint ma már UV védelem nélküli napszemüveget semmiképpen nem lehet behozni az unió területére. Tehát ez a szabályozás sajnos tehát kihat ugye a kereskedelemre, de nem minden esetben van így. Tehát vannak sajnos olyan termékek, amik hamisítványként jelennek meg vásárokon, bazárokon, interneten, amik ugye csak nevében egy márkát tükröz, de abszolút nem felel meg az uniós szabályozásnak. Ezekkel van a legnagyobb veszély. Tehát ma már, ha szaküzletben vásárolunk, abban biztosak lehetünk, hogy jó minőségű szemüveget kapunk, napszemüveget. De ha jól értelmezem a szavaidat, akkor az aluljáróban és piacon vásárolni tilos. Hát igazából veszélyes. Azért veszélyes, mert ugye a csábító, olcsó ára, jó márka név mellett ugye nagyon nagy veszélyt hordoz magában. Mi is ez a veszély? Ez a veszély pontosan az, hogy a UV-védelem hiányában a színezett lencse, tehát a sötét lencse mögött kitágul a pupilla, és sokkal nagyobb mennyiségű káros UV-sugárzás hatol be a szemünkbe, ezáltal roncsolja a szemünket és a szemlencsénket, ami hosszú távon szürkehájuk megbetegedéshez is vezethet, nem beszélve sajnos különböző ráktípusoknak a kialakulásáról. Ma Magyarországon kb. 65 ezer embert műtenek éves szinten szürkehályoggal, és ennek a klinikai visszaigazolás szerint 5%-a nem megfelelő UV-védelemben vezethető vissza. Adódik a kérdés, hogy mikor kell védeni a szemet az UV-sugárzással szemben? Hát a válasz az, hogy mindig, amikor napon tartózkodunk. Uh-huh. Tehát ez legyen felnőtt, gyerek, idős, fiatal, bárki, mindig védjük a szemünket. Természetesen megfelelő termék lehet egy sapka, és ugye a napszemüveg-sapka kombinációja meg tökéletes, de az, hogy a védelemnek állandónak kell lennie. Valóban a világos szem, például a kék érzékenyebb? Igen, sajnos ez így van. Tehát, hogy a kék szeműeknek az érzékenysége magasabb, ez egy genetikai hátterű dolog, de alapjában véve nem olyan mértékű az eltérés, hogy mit tudom én, többszörösen veszélyeztetettek, hanem csak a veszélyeztetettek kategóriába tartoznak a világos bőrűek és a világos szeműek. A bőr esetében természetesen ugye a leégésről és a bőrvédelemről beszélek, a szem esetében pedig a szemvédelemről. Milyen színű legyen a lencse? Ugye erről mindig vitáznak. Valaki a kékre esküszik, valaki a barnára, a zöldre. Egy szakember mit mond? A szakember azt mondja, hogy mindegy. Uh-huh. Azért mondja, hogy mindegy, hogy milyen színű, mert a színnek semmi köze nincs az UV-védelemhez, és talán ez a legfontosabb, amit meg kell jegyeznünk. Tudnék, az UV-védelem a szemüveg lencséken, vagy a napszemüveg lencséken, az anyagában, a lencse anyagában van elrejtve, és ez a színtől különálló dolog. Ezért is van az, hogy elérhető olyan optikai szemüveg, mondjuk ez csak egy dioptriás szemüvegről beszélek, ami már 100%-ban szűri az UV-t, de semmilyen színezés nincs rajta, tehát teljesen víztiszta. A szín az egy additív hozzáadott dolog, amit utána azt mondom, hogy a kerethez, a ízlésünknek megfelelően tudunk megválasztani. Tehát a legfontosabb, hogy nem a szín határozza meg az UV-védelmet, hanem maga a szemüveglencse anyagában elhelyezett védőréteg. Ilyen alapon azt tudom mondani, hogy a legelterjedtebb színek, ez a barna, szürke és a zöld, ez azért van, mert hogy ezeknek a legkevésebb a hatása a külső környezet megváltoztatására. Még a kék, a sárga és különböző divatszínek, tehát itt még a rózsaszín pirosról is lehet hallani, valamilyen szinten a külső színezettséget, tehát a látható színeket megváltoztatja, és ez bizonyos embereket zavar. Ezért igazából a legnépszerűbb ez a három szín, a barna, a szürke és a zöld. Milyen a biztonságos lencse? Lehet egyértelmű választ adni erre a kérdésre? A biztonságos lencse az dioptriájában nullás. Tehát az azt jelenti, hogy nem egy egyszerű, hogy mondjam, meghajlított plexiről vagy bármilyen lemezről beszélünk, hanem optikai lencséről. Az attól lesz biztonságos, hogy az optikai cég optikai célból gyártotta. Tudnék, vannak olcsó napszemüvegek, amiben ugye ezt elhanyagolják, és egyszerű, nem is tudom, bármi másféle anyagot használva kicsit meghajlítják a lencséket, és ezáltal próbálnak valami szint is fölvinni rá, és így alakítják ki a napszemüveget. Az optikai lencsének az előnye, hogy nem torzít, nincs benne képugrás, az a képugrás az pontosan azt jelenti, hogy amikor fölteszem a szemüvegemet, akkor a dolgok egy picit így arrébb ugranak. Élesek maradnak, csak így arrébb ugranak. Ez egy optikailag helytelen szemüveg, amikor ezt
tapasztaljuk, tehát ott a lencsének a minősége van majd. Ez ugye nem összefügg az UV vagy a szín védelmével. A legtöbb szemüveget egy picike matricával lehet megvásárolni. Mit jelent ezen a matricán szereplő UV-400-as jelzés? Tehát a filter kategóriáról kérdeznélek. Az UV-400 az egy bűvös szám. Tudjuk, az UV-t ABC besorolás alá tesszük. A C az ugye nem található meg a földi környezet között, mert jó esetben a világűrben érkező C-típusú sugárzást az ózonréteg kiszűri. Viszont itt van a B meg az A. És a B meg az A, ugye az A az a 400-ig terjedő, a B pedig a kettő között van, a C és az A között. A B az, amelyik felelős a barnulásért, tehát attól lesz barnább a bőrünk, az A pedig a leégést okozza. Ebből adódóan talán azt lehet mondani, hogy a kategóriáknál a 400-as az egy biztonságos szám, picit fölé van kalkulálva az UV tartomány végének, tehát azt jelenti, hogy 375-380-nál ér véget a káros UV-sugárzás, a 400 az garantálja, hogy UV-mentesen fogunk élni. A fényáteresztő mértékéről beszéljünk, ha jól tudom, 5 kategóriába soroljuk a napszemüvegeket. Ugye van a világos lencse, enyhén színezett, közepesen színezett, sötét lencse, és nagyon sötét lencse. Ezeket a kategóriákat beszéljük végig, mikor melyiket? Tehát a kategóriákat számmal jelöljük a szemüvegeken, nem minden esetben teszik fel a gyártók, mert nem kötelező, de 0-as, 1, 2, 3 és 4-es kategória, tehát így jön ki az 5 kategória, nagyon helyesen mondtad. Tehát azt jelenti, hogy 0-as az a víztiszta, átlátható optikai szemüveg. Ezen is lehet ugye UV-védő réteg, mint az előbb megbeszéltük. Az 1-es, 2-es, 3-as, 4-es pedig a színezés mértékére vonatkozik. Talán ki kell emelnem a 4-est, azért, mert a 4-es az annyira sötét, tehát az ilyen 96% színezéssel van, tehát azt mondjuk már csak 4%-át engedi át az információnak. Információnak hívom, amit látunk, tehát hogy az azt jelenti, ez már csak nagyon extrém esetekben alkalmazandó. Tehát abban, amikor valaki mondjuk hegymászó, nagyon magas hegyeken, hatalmas UV-kitettségnek van, mert ahogy megyünk fölfele, ugye a tengerszint fölé nő az UV-sugárzás intenzitása, tehát oda vannak ezek készítve, egyetlen egy fontos megjelenés van az unió szabályozás szerint, ebben már vezetni is tilos. Tehát ezt már autóvezetéshez sem használjuk. Az alapkategória az 1-es, 2-es és a 3-as, általában a legsötétebbet, amit mondjuk kereskedelemben lehet kapni, ezt a 3-as kategóriával szokták jelezni, ez egy ilyen 75% körüli, 75-80% körüli színezettség, és a 2-es meg az 1-es az 50 és 25. Nagyon fontos, hogyha valakinek mondjuk olyan szemészeti problémája van, ami mondjuk zavarja a fény, és állandóan kell hordania mondjuk napszemüveget, akkor általában az alacsony kategóriából választ, mert az beltérben is működik, lát benne még egy szobában is, és jól tudja élni az életét. A 2-es és a 3-as az már erre nem alkalmas, azt általában a kültéren, napozáshoz, kiránduláshoz és egyéb tevékenységekhez használjuk. Akkor részben választ is kaptunk, hogy hogyan válaszunk napszemüveget, de gondolom azért a lencse nagysága, a keret meghatározza, hogy kinek melyiket javasolod, és most ne az esztétikumról beszéljünk, hanem arról, hogy UV-védelem a fő témánk. Tehát ennek kapcsán azért még egészítsük ki az előzőleg elhangzottakat. Tehát most van egy elterjedt hír, hogy mondjuk a nagyobb méretű napszemüveg a jó. Természetesen, de ez nem a szem védelméről szól, hanem a szem körülött lévő bőr védelméről szól, tehát a szemhéj, szemgödör védelméről. Tehát a nagyobb szemüveg, a nagyobb átmérőjű lencse az ebben az esetben segít, mert hogy nagyon kellemetlen tud lenni, hogy igaz, hogy megvédtük a szemünket mondjuk a UV-sugárzástól és magát a szemlencsénket nem éri UV-sugárzás, de körülötte nagyon kellemetlen leégéseket lehet szenvedni. Tehát ilyen szempontból, ahogy mondtam, egy sapka és egy szemüveg tökéletesen megvédi az embert az UV-sugárzástól, ellenben, hogyha csak a szemünkre koncentrálunk, ott a méret igazából arra korlátozódik, hogy a szemünkbe ne jusson be az UV-sugárzást. Tehát, ha valakinek azt tetszik, hogy kisebb szemüveget hord, és azzal érzi jól magát, ő sem kockáztatja azt, hogy a szemének, tehát a szemlencsének és a szemének UV-kitettsége lesz. De ellenben a nagyobb az ugye nagyobb védelmet nyújt. A napszemüveg védelméről és tárolásáról beszélgessünk még így a beszélgetésünk végén. Hát a legfontosabb, hogy ezek a modern szemüvegek
ezek reagálnak a lugos oldószerekre. Tehát amikor a napszemüveg tisztításáról, tárolásáról beszélünk, akkor természetesen az, hogy kemény tokba tároljuk, ne sérüljön a szemüveg, ez egy fizikai külső behatástól véd. De magát a szem, tehát a napszemüvegnek a lencséjét, meg a napszemüvegnek magát az egészét, amikor tisztítjuk, akkor arra figyeljünk oda, hogy soha ne érjen ilyen háztartásban megtalálható mondjuk folyékony szappan, szappan vagy ilyesmi, mint ezek károsodást tudnak okozni a napszemeglencsén is, meg akár a kereten is. Tehát használjunk optikai ápolószert, ezek kaphatóak, amik megfelelően olyan kémhatásúak, hogy nem befolyásolják a szemüvegnek az élettartalmát. Tűnik, ez nem azonnal jelentkezik, tehát hogyha valaki naponta mondjuk, nem tudom én, krémszappannal tisztítja a szemüvegét, mert az jól lehozza róla zsíros szennyeződéseket, akkor igencsak szembesülhet azzal, hogy mondjuk fél év után a lencsén megjelennek ilyen márványos, mint hogyha tiszta karc lenne a szemüveg, olyan hatása van, hát ez sajnos a lúg okozta, ami megtalálható ezekben a szappan, meg egyéb háztartási oldószerekben. Tehát nagyon figyeljünk oda, hogy ezeket ne használjuk. Nagyon szépen köszönöm az elmúlt percekben Tóbiás Rihárd optikussal, a Magyar Látszerész Szövetség tagjával beszélgettünk. További szép napot kívánok neked, szervusz! Én is köszönöm, minden jót!